most sziasztok, srácok! Most egy ilyen csapatosba fogunk játszani. Természetesen farkassal. Így. Ebben minek mennék bele? Na mindegy. Menjünk. Jaj, ott van. Ezzel már játszottam. De gyerünk. Menjünk. Behatolunk. De úgy, hogy senki nem fog bejönni. Bocsánat mindenkinek, hogy megvágtam, csak kis probléma történt. És így néha megáll a videó, de tudjátok. Ez a játék nem jó, már megint. Fel kell mennünk Minecraftozni. Jöjj! Ja, így. Menjünk gyorsan. Ezt is állunk igazából. Gyerünk, vigyed be! Na. Jó, engem nem érdekel, kimegyek ebből a játékból. Komolyan. Engem nem érdekel. Ki az, aki Minecraftozott? Minecraft az egy jó játék, minden. Most bemutatom nektek, ezt segítem kettek. Szóval most bemutatom nektek, hogy mi a skinem. Figyeljetek. Így nézek ki. És mehet egy kör. Esetleg. Menjen. Jó. Természetesen a legtöbben megyünk. Nem kell ilyen sokat várni. Ahogy pink lettem. Fúj. Jó. Bocsi, akinek ez a kedvenc színe. Ez így jobb. Jó. Így. Indítsátok ezt a kört, mert megint fogunk várni fél órát. Kérlek mindenkitől, hogy indítsuk. Nem fogom beírni a nevemet, mert akkor sokan nem fognak jönni, az fix. Figyelj, kaphatok egy fotót? Nem, én nem vagyok ilyen. Én inkább szeretem, hogy nyugalomban vagyok. Inkább azt kerül a legjobban. Ez olyan. Na megyünk. Mégsem megyünk. Indítsad. Jó, megy. Indul. Öcsém. Menjünk. Gyerünk. Ez az. Menjünk. Na, impostor. Vagy no impostor. Mindig csak második szoktam lenni, vagy harmadik. De vajon most? Impostor vagy no impostor? Körülhetek. Hát az jó. Nem mindegy. Hát ha elsőnek megölnek. Töké, miért jöttek ennyien utánam? Ja. Miért jöttek ide? És miért pont egy ember van itt? És azt hogy csinálta meg olyan gyorsan? Na ezért mondom. Hát igen. Jaj, jó, ez azt megtalálta. Na mindegy, megtalálta. Nézzük, mit reagálnak a csetre. Így van. Igen, ő az. Ez az, kiszavazták. Remélem csak egy impostor van, mert hogyha egy impostor van, akkor én... Jó, hogy nem tudják meg? Jó. Hát ez így eléggé rossz. Na mindegy. Nem ő jelentette be? Szerintem de. Szia. Jó. De utána.
Ne. Szóval, mik a feladataim? Admin. Kártya ki. Húzó. Ennyi. Még csak utána jön ez a kis izé. Ennek nincs is feladata. Inkább szabotáljon. Az a lényege. Nem? Rosszul tudom, akkor nyugodjatok le, én meg kijavítom magamat. Valószínűleg soha nem fogom, de... Na, emergency meeting. Az a lényeg, hogy legalább kiszavazták az egyiket. Remélem nem az összeset fogják kiszavazni. Amint úgy értem, hogy az összes krumátét, vagy hogy kell mondani ezt, nem gyilkos. Nézzük. Még idő sincs arra, hogy leírjanak valamit. Mindig ez van. No, olyan, hogy volt az? Ja, hát mondjuk nem is tudjuk meg, de ez mennyire rossz már. De valószínűleg nem ő az. Hát nem lett vége. Ugye? Úgyhogy... lehet, hogy megy a tévé is, azért nem annyira hallotok engem, de... igazából megy a tévé is, de... nem baj, nem baj. Mennek a magyar videósok. Na. Hát... ez az! Még... hát 6 perce megy ez a videó. Kb. Azt hiszem, ott mutatja én. Pont a gyilkosok amúgy azok, akik megkapják az ilyen hostot. Meg elsőnek megölnek. Nem baj. Nem baj. Nem baj. Ennyien. Nem baj. Csak hogy legyek én az imposztor, azt megölöm azt a hívászt. Ott vagy ezt a hajast, azok meg nincs itt. Szóval. Szamát. Ott van Szamat. Csak várakozzunk, és hogy megölöm azt a sovatot, vagy kit. Sivasz. Nézzük már, hogy mi van itt. Nézzük már, hogy mi van itt. Hát nézzük már, hogy mi van itt. Mi az Isten történik? Menjen már. Unatkozom. Dick. Ez hogy néz ki? Jézusom, ennek még rózsa is van. Indítsad, 15-en vagyunk, te! Te szomorú arcú, indíts már, te! Of course! Mi van veled? Mi van veled? Ez itt meg belangolt. Szia! Tükörbe nézek, figyeljetek. Tükörbe nézek. Ugyanolyan a sapkája. No, sapkája, kis és szemcséje ugyanolyan. Tükörbe nézek. Csak én nem mozgok. Öcsém, már mindjárt 10 perce. Na végre. Menjen. Hogy legyek én az imposztor, kérlek. Hogy legyek én az imposztor. Köszönöm. Nagyon szépen köszönöm. Hát ennyire még nem örültem annak, hogy krumáté vagyok. Ugyanezen a mappon. Oké, remélem engem elnekben megint elsőnek. Kérlek, ne szavazzatok ki, mert látjátok, hogy lövöldözök. Köszönöm. Hát már nem fogják látni, mert itt senki nem jár. Igen, köszönjük. Köszönjük szépen, nagyon fogunk megölni. Ja, köszi.
Itt is van még egy feladat. Ezt is megcsináljuk. 10 perce megy a videó. Szuper. Nézzük csak, hogy vajon fognak itt megölni. Hát itt nincsen semmi hullatest. Jó, hivatsz. Hát ő eltűnt. Jó. Oké. Vagy 13 percen, hogy leállítom a videót, mert nagyon sok idő lesz már. Azt mondják, hogy hát én nem tudtam szavazni. Mindegy. Ki lesz az a kedvencem? Hát ő meg se szólal, de semmi. Hát mi kedvencünk. Öcsém, ő a legjobb közöttünk. Nézd meg, milyen aranyos, azt mindjárt megöl. Az előzőnek volt ő impostor, de van olyan. Van olyan, amikor a barátommal játszottunk ezzel, és én 2-ször voltam impostor. De figyeljetek, az volt, hogy én elsőnek voltam, nem elsőnek, hanem másodiknak. Másodiknak voltam az impostor, utána megint én voltam az impostor, de a barátommal együtt voltunk impostorok. És igen, majdnem kiszavaztattak. Nagyon para volt. Jó, hogy nem én vagyok az impostor, valakit kiszavaztattam volna, de... Valaki a lila rám szavazott. Öcsém, ne rám szavazz, magadra. De magadnak sús vagy, mert te meghekkelted a rendszert. Ott volt a képe, az volt. Tudom, hogy nem így működik, de akkor is hát ő egy hacker, látod? Jó. Szia. Ő be akar valahova hívni, de nem akarom. Azt mondja, ide van az elektrikába, és mindig meg fogok itt halni. Itt van? Ez nem ő? Hát ez nem ő, de nem akarsz megölni. Na, elsőre. Sikerült. Mindjárt 13 lesz, úgyhogy 13 perc lesz. 13 perces a videó. Jó, hát 13 perc, megígértem néketek, és most lett. Szóval köszönöm szépen, megnéztétek, és dobj egy lájkot, én Farkas voltam. Cső, ami nem az a cső, hanem cső. Szia.